Az egyre növekvő migráns bűnözés megfékezésére szervezett nőmozgalmat egy Észak-Rajna-Vesztfáliában élő nő elhatározta, hogy egy szövetségben fogja össze azokat az asszonyokat, akik a 2015-ben kezdődő migrációs hullám óta félelemben élnek, vagy migráns erőszak áldozatává váltak. Éri Svobodát azóta nácinak bélyegezte a német sajtó. Közben a szervezet létszáma egyre nő, több mint 11 ezer tagot számlál már. Éris jelképe egy fejkendő, azt viselték ugyanis a II. Világháborút követően a román takarításban résztvevő asszonyok is. A cél pedig most is ugyanaz, hogy helyreállítsák a rendet Németországban. 38 éven át voltál tagja a Németországi Szociáldemokrata Pártnak, az SPD-nek. Miért döntöttél úgy, hogy kilépsz? Azért, mert úgy éreztem, a Szociáldemokrata Párt már nem képviseli az érdekeimet, a politikája új irányt vett, már egyáltalán nem volt emberközeli. 2016 jelentette a fordulópontot, amikor megtudtuk, hogy Kölnben szilveszterkor migránsok tömegesen zaklattak nőket. Martin Schulz akkor azt mondta, a bevándorlók az aranynál is értékesebbek. Akkor úgy éreztem, betelt a pohár. Nem értettem, hogy lehet ennyire kritikátlanul viszonyulni az eseményekhez, hiszen az áldozatok azóta is rettegésben élnek. Írásban jeleztem, minden indoklás nélkül, hogy a továbbiakban nem kívánok tagja lenni a Szociáldemokrata Pártnak. Az volt mindennek a teteje, amit válaszképpen kaptam. Azt írták, sajnálják, de a jövőben sem változtatnak a menekült politikájukon. 2015-ben érkeztek meg a bevándorlók első csoportjai Németországba. Mennyire változtak meg a németek hétköznapjai, vagy a te életed? Korábban mindig azt mondták nekünk, humanitárius okokból kell beengedni a migránsokat. Szegény, traumatizált emberekről van szó, segíteni kell nekik. Már akkoriban is csodálkoztam, hogy lehet az, hogy csak férfiak, csak bizonyos életkorú férfiak jönnek. Nem értettem, hol vannak a nők, a feleségeik, miért nem hozzák a családjukat, miért jönnek egyedül. Aztán elérkeztünk 2015 szilveszteréhez, megdöbbentett, hogy a sajtó csak napokkal később számolt be a történtekről. A német alaptörvény tartalmazza a polgárok védelméhez és biztonsághoz való jogát. A kormány e fölé helyezte az adatvédelmet, ezért minden térfigyelő kamerát kikapcsoltak, vagyis nem tudták megállapítani, kik voltak az elkövetők. Azon gondolkodtam, mi lehet az oka, hogy megpróbálják eltusolni az eseményeket. Akkor merült fel bennem a gondolat, ebben az országban valami nem stimmel. Azóta foglalkozom a lakosságot fenyegető erőszakkal. 2019-re odáig jutottunk, hogy elmondhatjuk, 1.250.000-en váltak erőszak áldozatává. Az elkövetők minden esetben migránsok voltak. Közben a német kormány egyedi esetekről beszél. Spricht immer noch von Einzelfällen. Mit gondolsz, mi történik az országban? Nemrég forgattunk egy óvodában, a gyerekek egyharmada migrációs hátterű, ők 15 különféle nyelvet beszélnek. Ez a megszokott ma Németországban. Igen, 2015 óta ez az általános, az év mottója az integráció. Ugyanakkor nem látom, hogy ezek az emberek valóban beilleszkednének. Világosan meg kellene fogalmazni velük szemben az elvárásokat, hogy tartsák be az alaptörvényt, tiszteljék a vallásunkat, a szokásainkat. Ahelyett a német lakosságot kényszerítik arra, hogy fogadják el, vagy vegyék át az idegen értékeket. Wird man sofort in eine rechtspopulistische Ecke gedrückt? Ha megkérdezzük, miért nevezték át a karácsonyi vásárokat, azonnal jobboldali populistának bélyegeznek. Nincs mód rá, hogy a témát megvitassuk, nincs párbeszéd a politikusokkal. Sok embert ismerek, akik régebben a menekültek segítőiként dolgoztak, ők világosan leírják a folyamatot. A migránsok megérkeznek Németországba, az az első, hogy felvilágosítják őket a jogaikról, az ügyvédeket a német adófizetők pénzéből fizetik. Az elvárásokról, a kötelességeikről viszont egyszer sem beszélnek nekik. Arról, hogy be kell illeszkedniük a társadalomba, el kell fogadniuk a nők és a férfiak egyenjogúságát, mivel azt sem tudjuk, kik jöttek be Németországba, csak azt, hogy közülük sokan eldobták az útlevelüket. Joggal merül fel bennem, az sem kizárt, hogy az iszlám állam egykori harcosai, akik leborotválták a szakállukat, a géppuskájukat eldobták, mindez hatalmas veszélyeket rejt magában. A kiskereskedelemben dolgozol, a kollégáid között mekkora a migrációs hátterűek aránya? A pénztárosoknál 90%, az egész üzletben viszont az emberek egyharmada migráns. Ezek a nők egytől egyig modernek, festik magukat, a hajuk csodálatosan áll.
Und sogar die haben unter dem neuen, sag ich mal, neuen Gästen zu leiden. De még ők is szenvednek az újonnan érkezett migráns férfiaktól, csak azért, mert sminkelik magukat és munkába járnak, a legkeményebb szidalmakat és fenyegetőzéseket kell elviselniük. Milyen veszély fenyegeti a német nőket? Ja, also erstmal würde ich mal sagen, vordergründig körperlich angegangen zu werden. Also testi bántalmazás, szexuális erőszak, azt látom, hogy a nők visszahúzódnak. Már nem mennek egyedül uszodába vagy a közterekre, nem mennek egyedül futni sem. Éjfélkor csak taxival mernek hazamenni, vagy értük jön valaki. Két éve ilyesmi még nem fordult elő. Biztos vagy benne, hogy a növekvő bűnözés összefügg a tömeges migrációval. Das Bundeskriminalamt, die Zahlen können Sie sich da abrufen. A szövetségi bűnügyi rendőrség adatai világosan mutatják, hogy egyre nő a migránsok által a németek ellen elkövetett erőszak. De ezen nem kell csodálkozni, egyrészt a német törvényhozás az iszlám joga sária pártján van. Sok német politikus nem veszi figyelembe az alkotmányt. A legjobb példa erre a kancellár, Merkel többszörösen is megszegte a törvényeket. Másrészt nekünk azt mondják, tekintettel kell lennünk a migránsokra. Szerintem viszont annak, aki idejön, annak kell betartani a német törvényeket, és akinek ez nem tetszik, menjen el az országból. Létrehoztál egy nőszövetséget. Mi volt a mozgatórugó? Az, hogy egyre nő az erőszakos bűncselekmények száma, eddig még egy politikus sem szólalt fel ezek ellen, és a civilek is hallgattak. Akkor úgy éreztem, tennem kell valamit. A szövetség létszáma egyre nő, nagyon sok bántalmazott nő is csatlakozott hozzánk. Jelenleg több mint 11 ezer tagot számlálunk, nem csak nők, férfiak is tagjai a szervezetnek. Írnak nekem nagyvárosokból, egy nő például azért fél, mert esténként busszal megy haza a munkából, fél egyedül a pályaudvaron, olyanok is jelentkeznek, akiket zaklattak, szidalmaztak, vagy megpróbáltak leszólítani. A férfiak a fiaikért aggódnak, nem szeretnék, ha verekedésbe keverednének, ami akár halálos sérüléssel is végződhet. Németországban az iskolákban semmit sem tesznek azért, hogy megelőzzék az ehhez hasonló eseteket. Ahelyett azt próbálják elősegíteni, hogy a német lányok és a migráns fiúk megismerkedjenek, kapcsolatba kerüljenek egymással. De senki nem mondja el a német lányoknak, honnan jönnek ezek a fiúk, és milyen a nőkről alkotott képük. Mit szeretnél elérni a nőszövetséggel? Mindenek előtt azt szeretném, ha nem hagynánk, hogy megfélemlítsenek bennünket. Én egy nő vagyok a sok közül, anya és nagymama, és bátorítani szeretném a nőket. Nincsenek egyedül, csatlakozzanak hozzám.